Sziasztok, én Zsamba vagyok, és ez az első kamerás videóm. Ez rosszul hangzott. Mindegy. Üdvözöllek titeket itt újra. Amúgy visszatértem, hogy mindig ilyenek, szóval nem döglöttem meg. Szóval szeretnék egy kicsit így a negatív kommenteimnál válaszolni. Jó, telefonnal légyelj ki? Jó, mindegy. Szóval a negatív kommenteimre akarok kicsit részletezni és elbeszélgetni, hogy miért, mi van. Csak hogyha már a Windows telefonom nem rohadna már be. Működik, oké. Oké, excuse me. Szóval ezen van 2 komment, már válaszoltam, ugye? Jó, csak hát én nem kíváncsi. Köszönöm. Szóval van egy... Szóval kaptam ugye már egy negatív kommentet. Ugyan, hogy CT Official-től, hogy esnek vegye egy normális gépet. Szóval esnek szegezném. Ez egy normális gép. Csak hát az erőforrásoknak tekintélyében lehet, hogy ti azt hiszitek, hogy ez egy gyenge gép, de úgy őszintén erős, csak kicsit túl van terhelve, mint az elvárásaimnak tekintetően, és a 25H2, mit nem mondjak, nem egy optimizált annyira ez a rendszer. Több erőforrást igényel, mint a 21H2. Ismerősen átérünk majd a hírekre, csak ezt a kommentet el akarom beszélni. Szóval, volna feltűnült nektek is az a negatív komment, hogy hogyan szerezzek én pénzt. Egyenlőre sehogy. Ez az első. Második, úgy kell fogadni a videóimat, amilyenek. Nem irányíthatjátok azt, hogy én hogy elsőnek vegyek egy normális gépet, mert én hát elmondom a hardware és a szoftveres programjaimat és hardvereimet. Ugye a szoftver az inkább felhő alapú, mint hogy internet. Ugyebár régebben nem volt olyan, hogy internet, vagy szoftver, mert a szoftver az inkább programokból áll, szervezetekből és szoftverekből. Szóval az én hardware specifikációim, ezt jól mondtam, 8 GB RAM, igen, ennyi, de úgy nem. AMD Radeon HD 6870, drivertől függően, persze. Olyan tökéletesen viszi az olyan Roblox, Minecraft shader, valamitől plusz shader. Támogatná az gyors AI gyorsítású, szóval ezzel sincsen gond.
Ez a videókártya gyorsan AI-hoz kapó. Processzorom i3 4160 és 3,60 GHz-es plusz integrált videókártyával 3 kijelzőt fogad a bevitele, alaplap függően, persze, az is vele kell számítani. Maximálisan csak 92 Celsius fokig tud felmenni a processzornak hő érzete, szóval optimizált fokja van, optimizálható a modern UEFI-s alaplapokban, optimizálható, hogy mennyire jelezzen és hanyas fokon. Ugye nekem csak 2014-es UEFI BIOS-on van. Nem tudom, hogy ez is egy specifikáció a BIOS. És ez is köthető a specifikációkhoz szerintem. Mit akarok még? Harmadik fázis. Úgyhogy én nagyobb leszek. Én a Microsoftnál akarni dolgozni hivatalosan. Úgymond ez az álmom. 12-11 éves óta. Nem tudom. Ha mindenem matekot a Microsoft nem annyira nézi, tudomásom szerint, hanem inkább a logikámat, amit ugye a matematika logikákat, a kreativitást, a fejlődést. Töltekle nem akarok rá lenni, mert ebből amúgy furria vagyok, de most már megértettem. Nem magamtól, hanem mindenkitől is. Amint tudjátok, hogy én igazából nem vagyok valami pénzmániákus, nem annyira szeretem a pénzt, nem mondom, hogy gyűlölöm, csak hát nem szeretem, nem akarnék én gazdag lenni, ma a gazdagválástól annyira nekem nem lesz hová jutnom az életbe, bár mindenképp akarok lakótelepen élni, vagy saját házban, amit úgy nem lakótelepen, hanem házban, csak az ugyebár 32 és ilyen 60 millió forint, ugyebár szóval negyedik, hogy összeálljon a kép mindenkinek, és nekem is. Ugyebár egy normális képet nehéz beszerezni, akár lehet az 1 millió forint, mert hát, hogyha jobban megnézzünk engem, hogyha lenne 1 millió forintom, én inkább egy laptopot vennék. Tudom, most ezt hittuk azért, hogy hát egy laptopot. Nem mondom, hogy miért. Olcsóbb. Nem egy Kupló plusz PC-s laptopot akarok, ami 40 plusz topszos, és akkor így majd felmelegedik az egész gépem, és akkor így felrobban, és mert ebben mondjuk már a számítógépem sem annyira már bírja el ezeket a kánikulákat. Főleg a videókártyán, mert ugye az jobban terelődik, mint a processzor maga. Ezért szokásunk videókártyát venni, hogy a processzor ne annyira terhelődjön, hanem javarészt a videókártya. Ugyebár egy erős képet és egy normál képet nehéz beszerezni olyanokkal, amik kompatibilisek azokkal a hardverekkel, per szoftverekkel,
ugye már például nem tök mindegy, hogy milyen romot veszem, milyen processzort veszem, milyen videókártyát veszem. Amúgy a legtöbb mondjuk én alaplapon gondolkodom csak, meg processzoron, én jó magam meg RAM-on. Amúgy összességében ez az alaplap fogad 13 GB RAM-ot. Oh my god. Igen, 13 GB RAM, az is. Hát az is maradni sok. A 8 GB RAM a Windows zenén az a maximum, mert ugyebár 4x4 az 8, az akkor az már a maximumot jelenti. Windows 12-nél 8 GB RAM, és SSD DirectX 12 kompatibilitással rendelkezni fog, bocsánat. Úgy beszélni, mint hogyha még most jött volna ki, pedig nem is. A Windows 12 AI alapú lesz. Ki gondolta volna ebben a modern korszakban, hogy AI optimizálásra fog jönni, mint a Windows 10-nek a 23-tól a 23 H2-től volt AI optimizálás, és 26 H2-ben, mondjuk mikor 26 H2 még nem jött ki hivatalosan, az szeptember és október körül jön a Microsoft, ennyivel tervezi, mert tavaly ők olyan szeptember és inkább szeptemberben akarták kitenni a Microsoftnak a platformjára. Csak ez sajnos technikai okokból meghiúsult a tervük, valami oknál fogva, és ezért eltették olyan október és december környékére, de most szeptember és októbertől lehet várni a 22 megjelenését. Én nagyon kíváncsi leszek, mert elvileg kap egy NPU, vagy szóval ez egy AI processzor volt per chip. Nino van odakint. Fú, de jaj, bavárosban én nem úgy csak Ninót hallok. De mindegy, ez nem tartozik. Szóval nagyon kíváncsi. Kussoljatok! Nem amúgy. Szóval ebben a évben nagyon kíváncsi leszek én a 26-2-re, mert elvileg kap egy AI-t, a Windows kereső, ugye mindenki ismeri ezt a ilyen nagyítót, ugye, és én szerintem amúgy a Windowsnak a felépítése, a Windows 11-nek tökéletes. A rendszer optimizálása zseniális, animációk is valami elképesztően precíz munkát fektettek be a kódjába. Én igazság szintén amúgy támogatom a Microsoftnak a munkásságát, és nekik jó munkát kívánok továbbra is. Hát úgymond hogy én szeretnék-e új gépet. Egyenlő a nemmel. És hogy kérdezik, hogy miért? Azért, mert én nem vagyok hajlandó új hardvereket, szoftvereket frissíteni, újra rakni a Windowshoz, az is kell, már a Windows zennél már nem annyira tud alkalmazkodni az új hardvereihez.
mert ehhez csak úgy tudja letölteni normálisan a frissítéseket, és keresni frissítéseket, hogyha újra telepíted a tisztára a Windows 11-et, mert csak így fogadja be. És miért nem akarok új PC-t? Most megint feltettem magamnak ezt a kérdést. Most nem azt fogjátok innen, azt fogom mondani, hogy azért, mert én azt mondtam. Hát nem ezt fogom mondani. Hanem nincs mire költsem. Egyrészt, másrészt én akkor tervezek én gépet fejleszteni, új hardverekkel, szoftvereket telepíteni, szerezni, amint meg lesz egy munkám. Mert akkor lehetne jól pénzt spórolni, keresni, hogyha van állásod és munkahelyed, ahol jó a fizetés per havonta. Hát a Microsoftnál elég bő a fizetés, vegyes, úgymond, hogy lehet kevés is, több is, de 100 000 alá nem szoktak esni. Ezért látszik is rajta, hogy sokan dolgoznak, mert sokan szidják azért, mert nem veszik fel a telefont, meg hogy ilyenek. Hát ez úgymond azért van, mert hát vagy szárva vannak, mert mondok egy fontos érdemséget, 8-tól, azt hiszem 8-tól 6-ig vannak nyitva, reggel 8-tól 6-ig. Most átérünk Ja, és ha már itt tartunk, hogy új gép bevételem, amit hogy fizetése, hát neki azt kívánom, hogy hogyha ő gazdag, hát akkor ő vegyen gépet, de én nem fogok. Egyenlőre én nem tervezek. Nekem tökéletesen futnak a játékaim, a Windows-om néha beszokott fagyni, de az nagyon ritka. Mert ez az AMD Radeon HD 6870-nel plusz grafikus driverével és szoftverével együttvéve tökéletes a élmény vele, tökéletes a hívás, egészen lassan kell befogadni a Windows Design-nek, kb. Nekem egy hónap kellett, amíg befogadta a szervezete, mert alkalmazkodnia is kell a gépnek, hogy hova kommunikáljon. Na de áttérünk úgymond a hírekhez, hogy mit hoztam el újdonságképpen. Igen, ott tartottunk, hogy Windows 11 26L2. Ugyebár a Windows 10-nek a úgymond támogatása megszűnt, van hosszabbítás, zárójel fizetős hónaponta szerintem, vagy nem tudom, hogy van ez, mert már régen használtam Windows 10-et. Mivel a Windows 10 a támogatása megszűnt, ezért Microsoft leginkább most van a Windows 11-re fókusz és az új hardvereire és szoftvereire. Ugyebár a Copilottal is foglalkozik, hogy gyorsabb legyen, letisztultabb,
És a 26H2 úgymond a Copilot plusz PC 80%-át fogja felhasználni a gépnek, és eltelt olyan 5-4 év, amióta kijött a Windows 11. Ugyebár nehéz váltani gépre, ez megszokás, de sajnos amúgy nem kötelezi senki, hogy váltsál Windows 11-re legalábbis. Nem szokta a Microsoft kötelezni, bár kisebb értesítés kap, hogy hamarosan megszűnik az a rendszer, build, jobbá jöldöző úgymond a verziószám, másodlagos verziószám. Ugyebár a 25H2-nek a verziószáma 25XXX. Ugyebár ezek a Windows verziók ugyebár évre kötendőek, mert így úgy gondolja a Microsoft, hogy könnyű megjegyezni, követhetőek, és amúgy sokan is azt is szokták mondani, hogy a Inside Preview program úgymond lassítja a gépet. Amúgy ez igaz, csak csatornától függően van, mert ugye van Dev csatorna, Beta, Canary, fejlesztői, kísérleti, ez kb. 5 van, nem tudom pontosan, és mivel ugyebár az én gépem is Insider Preview programmal rendelkezik, Probe változat zárója. Ugyebár én úgy határoztam, hogy kipróbálom ezt az új verzióját, amit kifejlesztett a Microsoft. Amúgy nagyon precíz, és sok minden változott rajta, például gyorsabb rendszerindítás, gyorsabb a betöltés, mert a 25H2-nél 4 percet kellett várjak, ami betölt. Itt már nekem csak 1 perc, vagy 1,5 perc kellett még, amit hogy 1,5 perc kellett, hogy betöltsön, úgymond maga a rendszer. Elhihetően magasan fejlett AI technológiát is fog majd támogatni, hullámokban érkezik. Ugyebár ez még az AI funkció még az még USA-ban és régiótól függő, és akkor fog majd ez így aktiválódni a Windows 11 Copilot plusz AI funkciói, amikor ki fog jönni ISO-ban a 26H2. Amúgy ugyebár a 25H2-ben ugyebár új startmenü volt. Ugyebár most már ugyebár most már a 26H2-ben megkaptuk a legjobb, ugyebár régebben, aki emlékszik a Windows 7-re, ugye a tárcát lehetett rendezni jobbra, balra, felülre és lentre. Mostantól elérhető lesz ez a funkció a próbaverziósoknak. Visszahozták, amúgy a 21H2-ben is volt ilyen, csak kivették, mert instabil volt. És akkor ugye még nem volt olyan fejlett az AI technológia és a Windows technológiája. És ahhoz kellett 5 GB RAM, és amivel kivették, ezért 4 GB RAM-ot kell fogadni a gépnek minimálisan.
A Microsoft jelentően akarja kivitelezni a AI-t, mármint, hogy ChatGPT-t nem akar beleépítetni, mármint, hogy nem szeret annyira kopizni másoknak a AI technológiáját. Ugye a ChatGPT és GPT-5-öt használ, mint hogy azt hiszem 6-os számrendszer, vagy 12-es, nem tudom. Ugye bele a Copilotban is, amit hogy a sima Copilotban is magasan fejlesztett, hát többet tud kicsivel a ChatGPT-nél. Hát a Copilot is GPT-5-öt használ, nem ChatGPT, csak GPT-5-öt. És hát elég régóta, elég régóta aktív a Copilot, kb. Már 2023 vagy 2024-ben adták ki, akkor olyan 3 vagy 2 éve van jelen. Próbáljátok ki amúgy ti is amúgy a Copilotot, mert szerintem amúgy tök jó vele cselegni. Nem tiltnám azért, mert csúnyán beszélsz, meg semmi. Néhányszor hibázik, amúgy ez nyilvánvaló az AI-nál, hogy néha így hibázik, még ilyenek. Amúgy így igazából az AI is hibázhat, feltétlenül, mert az AI próbál segíteni mindig a mai napokban. Most nézem, hogy 27 percre megy ez a videó, de semmi gond. Magasan fejlett 26 H2-es verzióra várhatóan szeptemberben és október környékén várható, mint mondtam. Ti is próbáljátok ki a 26 H2-t, és csak 3,5 GB ROM-ot kell majd használnatok a magasabb fejlett AI technológiához, vagy akár ugyanúgy az a minimális követelmény a 4 GB RAM. Ugyanannyi mindig a minimális RAM. Én például a maxot hozom ki, a 8 GB RAM-ot. És én inkább maradok a saját képemen. És sose hagyjátok magatokat, hogy más valaki döntsön helyettetek, hogy mit akarnak. Én sem bolygattam. Sziasztok! Ja, és sajnos itt az iskola, szóval fel kell készülni. Oh my god. Nem akarok. Köszönöm, hogy itt voltatok. Hello!